A Türkmén Köztársaság egy közép-ázsiai ország, amely 1991-es függetlenné válása előtt a Szovjetunió egyik tagköztársasága volt, Türkmén-Szovjet Szocialista Köztársaság néven. Területe 5-ször nagyobb, mint Magyarországé, lakosainak száma azonban csak 6,2 millió fő, így a térség legalacsonyabb népességű országa. Összehasonlításként a körülbelül azonos területű szomszédos Üzbegisztánban közel 35 millióan élnek. Türkmenisztán a világ egyik legelzártabb és legtitokzatosabb országa, melyet az elmúlt 30 évben 3 totalitárius rezsim uralt. Komoly problémák vannak az emberi jogok, a szólás és sajtó, valamint a vallásszabadság terén. Na de mit érdemes még tudni erről a távoli, egzotikus országról? Türkmenisztán már az ősidők óta lakott terület. A korszak szinte összes jelentősebb nagyhatalma megvetette itt a lábát, Nagy Sándortól kezdve a szeldzsuk törökökön át egészen a mongolokig. A mai Türkmenisztán területét 1894-ben szállta meg a terjeszkedő orosz birodalom. 1925-ben vált a Szovjetunió egyik tagköztársaságává, és csak annak széthullása után 1991. október 27-én kiáltotta ki a függetlenségét. Az ország első elnöke Szapár Murat Niyazov lett, aki 1985-től vezette a Türkmén Kommunista Pártot, így kollégáihoz hasonlóan ő is átmentette a hatalmát. Niyazov, vagy kedvenc becenevén Türkmén Basi, vagyis a türkmének atya, olyan véresen komolyan gondolt, ám megmosolyogtatónak tűnő törvényeket és személyét dicsőítő rendeleteket hozott, melyek megérnének egy külön videót, így róla most csak érintőlegesen lesz szó. Türkmén Basi 2006. decemberében váratlanul szívrohamban elhunyt, így utódja korábbi pártfogoltja, Gurbanguly Berdimuhamedow lett, aki elődjéhez hasonlóan vasmarokkal uralkodott népe felett, bár a személyi kultusz terén talán igyekezett egy kicsit mérsékeltebb lenni. Berdimuhamedow 2022-ben vonult vissza a politikától, miután a tavasszal megtartott választást fia Szerdár nyerte meg 73%-kal. A nemzetközi megfigyelők pusztán látszatválasztásnak tekintették a szavazást, amely azt a célt szolgálta, hogy a korábbi elnök a fiára ruházhassa át a hatalmát. A március 19-én hivatalba lépett 41 éves Szerdár így a világ egyik legfiatalabb államfője lett. Türkmenisztán több mint 70%-át a Karakum sivatag borítja, amely a világ egyik legszárazabb helye. Évente mindössze néhány milliméter csapadék hullik itt. Annak ellenére, hogy Türkmenisztán nagy része sivatag, meglepően jó minőségű dinnyét termesztenek itt, amire a türkmének nagyon büszkék. Sőt, augusztus 2. vasárnapján ünneplik a Nemzeti Dinnyenapot. A Selyemútnak elnevezett karavánhálózat a mai Türkmenisztán területén is keresztül haladt. Itt talán kevesebb látnivaló van az út mentén, mint a szomszédos Üzbegisztánban, azonban az UNESCO világörökség listájára felkerült Mervi állami történelmi és kulturális parkot érdemes megemlíteni. Merv Közép-Ázsia legnépesebb és legfejlettebb városa volt. A feljegyzések szerint már Krisztus előtt 2500-ban is létezett. Az elmúlt bő 4000 év alatt többször is gazdát cserélt a város, míg 1221-ben a mongolok teljesen le nem rombolták és ki nem irtották a teljes lakosságát. Ma már csak a mintegy 46 négyzetkilométeren elterülő romok árulkodnak a város egykori nagyságáról. Türkmenisztánban található a Pokol kapuja néven is ismert dervéze tűzgödör, amely már évtizedek óta folyamatosan ég. A látványos katlan elsőre természeti jelenségnek tűnik, azonban valójában emberkéz alkotta. 1971-ben szovjet geológusok egy földgázzal teli barlangot tártak fel a térségben. A fúrótorony alatt beomlott a föld, és a helyén egy körülbelül 70 méter átmérőjű és 20 méter mély kráter maradt. A mérgező gázkibocsátás megelőzése érdekében a geológusok úgy döntöttek, hogy a földgázt meggyújtják, remélve, hogy a tűz égése során néhány napon belül elemészti a barlangban található összes földgázt, ha majd kialszik. A földgáz azonban még mindig ég, immár több mint 50 éve folyamatosan, így a helyiek elnevezték a barlang maradványait a Pokol kapujának. A gödör betemetését már többször is eltervezték az elmúlt évtizedekben, azonban komoly turisztikai vonzereje miatt eddig erre még nem került sor. A rengeteg neonfény, a márvány és az épületek stílusa miatt az országba bejutott kevés külföldi turista úgy írja le az ország fővárosát, Ashgabadot, mintha Las Vegas találkozott volna az észak-koreai Penjannal.
A városban 543 épületet borítottak be tetőtől talpig márvánnyal, melyek mintegy 4,5 millió négyzetkilométeres területet fednek le. Ezzel a teljesítménnyel 2013-ban még a Guinness rekordok könyvébe is bekerült. De itt található a világ legnagyobb épületben működő óriás kereke is, amely 47,6 méter magas, és a legtöbb szökőkutat is ebben a városban számolták össze. Türkmenisztánban nagyon fontos szerepe van a szőnyegeknek, olyannyira, hogy még szőnyegminisztérium is létezik az országban. Ha valaki turistaként szőnyeget akar vásárolni, az országból való kivitelhez a minisztériumban kell elintézni a nem kevés papírmunkát. Asgabadban működik a Nemzeti Szőnyegmúzeum, ahol több mint 1000 szőnyeget tekinthetnek meg a látogatók, de még a nemzeti lobogóra is felkerült egy bonyolult hímzésű szőnyeg. Így gondolom már senki nem lepődik meg azon, hogy május utolsó vasárnapja a Nemzeti Szőnyegnap, amely munkaszüneti nap. A riporterek határok nélkül minden évben közzéteszi a Nemzetközi Sajtószabadság Indexet, amely 180 ország média helyzetét rangsorolja. 2022-ben Türkmenisztán a finoman szólva sem előkelő 177. helyet szerezte meg. Csak Iránt, Eritreát és Észak-Koreát sikerült maga mögé utasítania. Magyarország egyébként a 85. helyen végzett. Türkmenisztánban a lakosság mindössze 20%-a rendszeres internet használó. Csak 2008-ban engedélyezték a világháló használatát, amit erősen korlátoz a központi kormányzat. 1993-ban Sapar Murat Niyazov elnök rendeletet adott ki, miszerint minden türkmén állampolgárnak havonta 35 kWh, 50 köbméter gáz és 250 liter ivóvíz ingyen jár. 2008-ban Niyazov utódja, Bördi Mehamedov ezt kiegészítette azzal, hogy az autótulajdonosok havi 120 liter ingyen benzinre legyenek jogosultak. Bördi Mehamedov elnöknek azonban jócskán akadtak furcsa törvényei is. Az egyik rendeletében kitiltotta a fekete színű autókat Asgabadból, mert szerinte azok balszerencsét hoznak, de a koszos gépkocsik sem léphetnek be a fővárosba, így a tulajdonosoknak a város közigazgatási határán kívül elhelyezett automosók egyikében kell letisztítaniuk az autóikat. Annak ellenére, hogy az ország lakosságának majd 90%-a muszlim hívő, Türkmenisztánban többféle saját márkájú sör is kapható a boltokban, de a brandy és a vodka is nagy népszerűségnek örvend. Türkmenisztánban 100 000 lakosra 576 fogvatartott jut. Lakosság arányosan csak Ruandában és az Egyesült Államokban van több ember börtönben. Az országba való beutazáshoz nagyon nehéz megszerezni a vízumot, így még a külvilágtól sokkal jobban elzárt Eritreába és Észak-Koreába is több turista látogat el éves szinten, mint Türkmenisztánba. Az elszigetelt hegyi türkmén falu Nokhur temetőjében a sírokat hegyi kecske szarvakkal díszítik. A falusiak hite szerint így távol maradnak a rossz szellemek, és a holtak lelkei is könnyebben átkelhetnek a túlvilágra. Türkmenisztán a világ 6. legnagyobb földgáz kitermelő országa. A becslések szerint 135 évre elegendő földgáz tartalékkal rendelkezik. 1948. október 6-án hajnalban 7,3-as erősségű földrengés rázta meg Türkmenisztán déli részét. A szovjet kormány hírzáratot rendelt el, így a nyugati médiába viszonylag kevés információ jutott el a katasztrófáról. A titkolózás miatt a történészeknek a mai napig komoly fejtörést okoz az áldozatok pontos számának kiderítése. A legóvatosabb becslések szerint 10 000-en haltak meg, míg a legmerészebbek szerint akár 110 000-en is odaveszhettek, amely az akkori Türkmenisztán lakosságának 10%-át tette ki. A semlegességről a legtöbb embernek Svájc vagy Svédország jut eszébe. Ez kimerül annyiban, hogy több mint 200 éve egyetlen fegyveres konfliktusban sem vettek részt. Türkmenisztánban azonban a világ egyetlen hivatalosan és semleges országa. Niyazov elnök egy beszédében nyilvánította országát semlegesnek. Ezt még az ENSZ is megerősítette. 1995-ben a világszervezet mind a 185 tagja megszavazta azt a határozatot, amely kimondta az ország hivatalos semlegességét. Ennek örömére Asgabadban felépítették a 95 méter magas semlegességi emlékművet, amelynek tetejéről természetesen nem hiányozhatott az elnök 12 méter magas színarany szobra sem, amely ráadásul folyamatosan mozog, hogy arccal mindig a nap felé nézzen. A nemzeti lobogóra 2 olajfágat is elhelyeztek, mint a semlegesség szimbóluma. San Marino mellett Türkmenisztán a második olyan ország, amely a 2021-es Tokiói olimpián szerezte meg első érmét. Polina Gurajeva a női súlyemelés könnyű súlycsoportjában nyert egy ezüstérmet.
Türkmenisztánban nagyon fontos szerepe van az ember legjobb barátjának, különösen az Alabaj nevű közép-ázsiai juhászkutyának. Az alabaj a világ egyik legősibb kutyafajtája. Türkmén ásatások során 2000 éves csontleleteket és agyakszobrokat is találtak erről a kutyáról. Az akár 70 kg-os testsúlyt is elérő alabaj nélkülözhetetlen társa volt a nomád törzseknek a haszonállatok védelme során. A korábbi elnök, Bördi Mehmedó nagy alabaj rajongó. Még egy verses kötetet is írt a kutyáról, sőt 2020-ban Türkmenisztán nemzeti kincsének nevezte a fajtát, éppen ezért Asgabadban ünnepélyes keretek között egy hatalmas színarany szobrot is felavattak a tiszteletére. De nem csak a kutyákat, hanem a lovakat is nagy becsben tartották Közép-Ázsiában. Hát ez nagyon jó hír, a kutyák és lovak olvasói mind nagyon fognak örülni. A térség legnemesebb és leghíresebb lófajtája, az akálteke, a korai magyarok lóállományának jelentős részét is képezte. Türkmenisztánban nagyon nagy presztízsnek számít, ha valaki ezekkel a lovakkal foglalkozhat főállásban. A ló még a nemzeti címeren is központi helyet foglal el. A címerállatot mindig egy létező akáltekéről mintázzák, így ha az a ló elpusztul, a címert is lecserélik, és egy új példányt választanak a régi helyett. Természetesen ekkor az országban lévő összes címert is kicserélik az újra. Ezért sem annyira meglepő, hogy Türkmenisztánban nem esznek lóhúst, noha a környező országokban ez rendkívül népszerű ételnek számít.